Sziasztok, én Szofi vagyok, és ez egy újabb videó, nem más, mint a ramtod. Szóval itt az én ajtóm, itt látható ilyen hosszú bolt, egy óra, és egy ilyen kártyák készülnek. Itt látható a gitárom, tartóval, tartója, és itt alatta van a táskája. Aztán itt található egy szőnyeg, egy kis doboz, már ebben vannak ilyen papírok, aztán pedig itt újságok. Aztán itt ezen az oldalon pedig található a táskám, a törölközön és a törölközön, és a hosszú volt, mert ceruzák, radírok, meg ilyenek. Található egy kép a Bécsinek a szülinapján. Üdvözlök, Bécsi! Itt ez a Ifi, vagyis Vaneszka, én és Timi és Karolin. Így ez a kép, fel van ragasztva a falra. Aztán itt fölötte vannak ilyen macik, keresztül, aztán itt mellette van a kályhám, nem csak elég ilyen kicsi kályhám, nem kell marha nagy. De mellette pedig az ablakon, milyen kihúzós, és igen, aztán itt vannak a képek, a kutyának a ruhája, és egy. Aztán találhatom itt az egész íróasztalon. A íróasztalon van a rádióm, tabletten, a versem, egy papírsünk, egy lámpi, még egy, aztán itt a stekker, a konnektor, és itt vannak ilyen töltők. Szóval itt van kicsi dobozka, ebben ilyen gumik vannak. Itt szoktam tenni a zsulimat, meg képeket. Itt pedig egyéb dolgok. Na, és barna. Aztán itt alatta, itt vannak az iskolai dolgaim. Itt ami a gyakorló zene, fizetem meg minden. Itt van, ami hiányzik a oldalaimból, és pár vonalzó, és egy lap. Itt a otthoni töltartom. A kettős okom. Ja. Így néz ki. Itt vannak kisebb füzetek. De már kezdenek ilyen kicsik lenni, meg pár könyv. Toltartók, egy nagy füzet, és egy kicsi kosárka. A másik fiókban pedig ugye a versenyes könyvem van, itt már nagy füzetek vannak, a YouTube-os füzetem, meg ilyenek. Na, itt a pénztárcám, itt van a pénztárca, ez ilyen játékos, aztán pedig itt vannak toltartók, igen, itt van a fiók, aztán itt pedig a íróasztal alatt van a kukám, és én a tartatom. Látható a papucs, ez azért van itt, mert ha reggel felkelek, akkor mindig felveszem. Tehát található kettő kicsi szőnyeg, ez egyébként így szokott lenni. Na, elértünk az ágyamhoz, a ágyam túl nagy, szóval nem tudom, hogy mutatom, emeletes. Az ágyamon van egy táska, vagy ez a templomi táska, aztán a szvetterem, na, és itt található a menti ágyam, ahol alszok. Így szoktam letakarni, így minden nap, és itt a rángosok, aztán itt felette pedig itt vannak a macik, meg minden. Ja. Aztán, amikor így erre belépünk, itt, akkor látható egy ilyen sempe, ami az ajtóm előtt.
Már véget értünk, így a szobámtól, és már csak a függőt mutatom be. Vagy ablakot, meg kell menni ilyen ablakon, amúgy jó dolgom kint. Na de mindegy, szóval ennyi lett volna a videó. Remélem tetszett nektek. Sziasztok!